A halál békés. Könnyű. Az élet nehezebb. Bella! Kincsem! Bella! Anyu, Szia! ő hol van? Hol van? Hol van Edward? Alszik. Nem mozdul mellőled. Apád pedig lent van a büfében. Mi történt? Hát, mikor elestél, eltörted a lábad. És sok vért vesztettél. Semmire sem emlékszel, igaz? Edward idejött az apjával, hogy meggyőzzenek, hogy visszamenj velük Falksba. Átmentél a szállodájukba. Ott valahogy megbotlottál, és 2 lépcsősorig zuhantál. Átestél egy ablakon. Ja, ez rám van. Jaj, édesem, annyira sajnálom. Ez Phoebe. Aggódik, érted? Te SMS-ezel? Végre igen. Mondtam, hogy maradj el Floridában. Ó, szívem, imádni fogod Jacksonville-t. 7 ábra tűzzenat, és találtunk egy cuki kis házat, és saját fürdőszobát lesz. Én Falksban akarok lakni. Ahogy? Falksban akarok lakni. Hát jó, majd megbeszéljük. Megtennéd, hogy ide hívod aput? Beszélnem kell vele. Bocsánatot kell kérnem. Jó lesz, jó. Ide jó. És küldök egy nővért is, oké? Oké. Szóval, mi történt? Hol van James? Elintéztük. A nő Victoria meg elmenekült. Miattad vagyok életben. Nem, miattam vagy itt. És a legszörnyűbb az volt benne, hogy azt hittem, nem tudok leállni. De leálltál. Bella, el kell menned Jacksonville-be, hogy többé ne eltassuk neked. Micsoda? Te most nem. Nem. Mi? Fel sem fogom, hogy mit mondasz. Nem. Miket mondasz? Mit hordasz össze, hogy elmenjen? Nem, azt nem, hagylak el, csak úgy. Nem élhetek nélküled. Itt vagy. Nem hagyhatsz el. Itt vagyok. Oké, csak ne. Többet nem mondj nekem ilyeneket. Soha.